Edward király, angol király, léptet fakólován. Hadd látom, úgymond, mennyit ér a Velszi tartomány. Van-e ott folyó? S földje, jó? Legelőim, fűkövér? Használ-e a megöntözés a pártos honfivér? S a nép? Az Isten adta nép, ha oly boldog-e rajt, mint akarom, mint a barom, melyet igába hajt? Felség, valóban koronád legszebb gyémántja Velsz. Földet, folyót, legelni jót, hegyvölgyet benne lesz. S a nép? Az Isten adta nép, oly boldog rajta szír, kunyhói mind hallgatva, mint meg annyi puszta sír. Edward király, angol király, léptet fakólován. Körötte csend, amerre ment, és néma tartomány. Montgomery a várneve, hol aznap este szállt, Montgomery a várura, vendégli a királyt. Vadat és halat, s mi jó falat szemszájnak ingere, sürgő csoport száz szolga hord, hogy nézni is terek. S mind, amiket a szép sziget ételt, italt terem, s mind, ami bor pezsegve for túl messzi tengeren. Ti urak! Ti! Urak! Hát senki sem kocint értem pohárt. Ti urak! Ti urak! Ti vesz ebek! Ne éljen, Eduard! Vadat és halat, s mi az ég alatt szemszájnak kellemes, azt látok én, de ördög itt belül minden nemes. Ti urak! Ti urak! Hitvány ebek! Ne éljen, Eduard! Hol van kizengje tetteim? Elő egy velszi bárd. Egymásra néz a sok vitéz, a vendég velsz urak. Orcáikon, mint félelem sápadt el a harag. Szó benn szakad, hang fennakad, lehellet megszegik. Ajtó megöl fehér galamb, ősz bárd emelkedik. Itt van király, ki tettidet elzengi, mond az agg, s fegyver csörög, haló hörög, amint húrjába. Fegyver csörög, haló hörög, a nap vértóba száll, vérszagra gyűl az éjvad. Te tetted ezt, király, levágva népünk ezrei halomba, mint kereszt, hogy sírva tallóz, aki él. Király, te tetted ezt. Mágjára! Igen, kemény, parancsol Eduard. Lágyabb ének kell nekünk, s belép egy ifjú bárd. Lágyan kél az esti szél Milford döböl felé, szüzek síralma, özvegyek panasza nyög belé. Ne szűj rabot, te szűz, anya, ne szoktasd csecsemőt! S int a király, s elérte még a mágjára menőt. De vakmerőn, s hivatlanul előáll harmadik. Kobzán a dal magára val, ezige hallatik. Elhult csatában a derék! No, halld meg, Eduard! Nevet ki dicsel ejteni, nem él, oly velszi bárd! Emléke sír a lantom még, no, halld meg, Eduard! Átok fejedre minden dal, melyet zeng velszi bárd! Meglátom én! S parancsot át király retteletest. Mágjár, aki ellenszegül, minden velsz énekest! Szolgái szétszáguldanak ország szerint tova, Montgomeryben így esett a híres lakoma. S Edward király, angol király vágtat fakólován, körötte ég, földszint az ég a velszi tartomány. 500 bizony dalolva ment lángsírba velszi bárd, de egy se bírta mondani, hogy éljen Eduard. London utcáin ez? Felköttetem a Lord Majort, ha bosszad bármi lesz! Áll néma csend. Légy szárnya bent, se künn nem hallatik. Fejére szó ki szó, te nem, király nem hallatik! Ha! Ha! Elő! Síp! Dob! Zene! Harsogja harsona! Fülembe zúgja átkait a Velszi lakoma! De túl zenén, túl síp dobon, riadó kürtön át,
500 énekli hangosan a vértanúk dalát. Ilyen drámai mű után higgyétek el, hogy elég nehéz elmondani a kötelező marketing szöveget, pláne nektek végighallgatni, úgyhogy ehelyett most én csak egy köszönetet szeretnék mondani nektek, hogy itt voltatok és meghallgattátok. Ha tetszett, akkor nyomjatok azért egy lájkot, minden megosztásért nagyon hálás vagyok, és mi a legfontosabb, hogy iratkozzatok fel a csatornára, itt van a fejem, nyomjatok rá, vagy a feliratkozás gombra, egyébként minden info megtalálható lent, a leírásban, többet nem is mondok, ami a legfontosabb. Legyen vers, minden áron. Sziasztok!